Na, sziasztok! Hát ugye itt vagyok, és akkor most hát ebben a videóban interjú lesz. Ugye tudjátok, van ez a Warp vanom, és akkor ide kötök ki a kis piacomra. Ugye az előző videóban is mutattuk. Hát annyit szeretnék kérni ebben a videóban, hogy támogassátok ezt, hogy minél felejlettebb legyen, új cuccok. Most ugye hoztam új cuccokat, Diamond, Dornbölt, meg ilyeneket van, meg mindent. A feje csak B ugye, és akkor itt van velem Ze. Hello! És akkor most Zel, hát ez egy ilyen interjú lesz, és akkor Zel fog nekünk feltenni kérdéseket. Most hát nekem, és én válaszolok rá. De csak igazat mondok. Esmi. Nagyjából 10 kérdés lesz, ha szeretnétek ezt is tudni, de nagyjából már ne várakoztassuk, tehát akkor el is kezdeném. Szeretsz építkezni, tehát nagy épületeket építeni. Hát igen. Például a suli eventen is van egy nagyon nagy épületem. Ha lehet, hogy már láttátok. Azt még nem vettem videóra, majd azt is felfogom. De igen, szeretek építeni. A lényeg ez. Hát nagyjából azt is tudni szeretném, hogy szeretne PvP-zni, vagy ilyen zónákban játszani. Igen, imádok. Azért van a 17-es szerveren is egy kiírom, amelyet nagyon sokat szoktam trollkodni. Tudom, hogy a telekre is kinyírom a gyerekeket, de aztán nagyon ritkán vissza szoktam adni a cuccaikat. Aztán nagyjából kedvenc építőanyagod micsoda? Hát ez a, hogy is mondjam, ez milyen fa, ez a nyírfa. Mert nekem nagyon tetszik, és szerintem elég stílusos is. És nem átalakítottba, tehát nem deszka, hanem ilyen rönk. Nem, hanem ilyen deszka. A rönk is nagyon jól szokott, abban olyanokat szoktam, hogy ide, meg is mutatom, hogy a sarkába szoktam tenni, és akkor így felfele fut. Mint a izéházamban is, a 17-es szerveren is. És mint látom, a smaragd is egy picit tetszik. Igen. Nagyjából majdnem az egész házat fele olyan. Hát igen, mert itt most hát próbáltam minél hangulatosabbat csinálni, ugye a boltban, meg ilyenek, és akkor ezért lesz ilyen smaragd a padlón, meg a néhány fal. Na menjünk fel nagyjából itt. Hát itt ez a ház, nézzétek meg, belülről, kívülről, ez tökéletes. Ez bizonyítja azt, hogy ő szeret építeni. Na, harmadik kérdés. Szeretsz piacokat elkészíteni, mivel látható, hogy itt nagyon sok dolog van, ami ilyen fura piacos. Hát őszintén erre még nem nagyon jöttem rá, hát élvezettel csináltam mindent, de amúgy meg hát, hogy mondjam, ez az első, amit megcsináltam, ez az első piac, amit elkészítettem. Igen, és ezeket a mobfejeket te szerezted, vagy hát nagyjából barátaid összehordták? Hát úgy mindegyikből szereztem úgy 100 mobfejet, amit megöltem, mert mindegyikből volt 300, vagy tudom, igen, 300 volt. 100-ot én szereztem, és a többit azt meg elmentem mindjárt le is írom nektek. Per Warp Master Man, erre mentem el, és ott megvettem $50. Igen, és most itt elárulom. Lehet, hogy csalások számít, de én az igazi értéket adom. Hát, nagyjából van valami nagyobb építményed, mint ennél nagyobb, valami diszkó, vagy ilyen mulatóhely? Hát függ, hogy a szervert nézzük. Hát ezt a szerver nézzük. Hát ennél a szervernél sajnos nincsen nagyobb, ennél a háznál nincsen nagyobb építmény, csak lesz azon is, hát azt most egy hotelt építünk a barátommal, azonnal. Az nagyobb lesz, 3 emeletes lesz. Aha. És ez a ház körülbelül mennyi időbe telett? Hát, ha a trandet táblákat is belevesszük, akkor 3 nap. De ha a trandet táblákat nem veszük bele, akkor 1 nap alatt megépítettem ezt az egészet. Tehát a trétáblák voltak a nehezebb Igen, részei. mert azt a kicsikét a videóban meg kellett néznem, meg minden. És hát úgy kicsikét nehezebb volt.
Nagyjából látszik, hogy ja, és mobarénázni szeretsz úgy. Hát nem sokat szoktam ott lenni, de hát nem nagyon szeretem a mobarénát, inkább PvP-s vagyok. De amikor például potikat csinálunk azonnal, akkor nagyon sokszor ott vagyok a És mobarénában. meg vagy elégedve a saját skineddel? Hát, bakker lesz. Hát igen, hát most meg is mutatom. Így néz ki, leveszem a gyémánttancéret. Így. Hát nekem tetszik most úgy őszintén. Hoppá, éhezem, nem mindegy. Hát tetszik a skinem. Hát igen, így már el is értünk a 9. kérdéshez. Most jön az utolsó kérdés. Nagyjából itt vasút, vagy ilyen sín, vagy ilyen nagyobb vasútrendszert nem akartál valahova, vagy valahova beilleszteni ide ezek közül, vagy nem tudom. Eladni akarok, majd az is lesz, csak minél több adományt kapunk, annál több cucc lesz a boltomban. És hát még őszintén, hát ha letenni értétek, akkor nem. Ilyen vasútrendszer ilyen nem akarok, de Tehát ilyen csilléket, meg ilyesmiket el akarsz adni. igen. De letenni, például, hogy valaki kilója, hát ezt abból most nagyon nincs kedvem megcsinálni. De van a... Például, mint a szomszédék. Igen. Hát például a strandépítőn van egy ilyen úgymond hullámvasút, eléggé halálosan sikerült, mert már csomószor meghaltam benne, de most már megalakítottuk, és most már nem lehet meghalni benne. Megcsináltuk azért. Mert olyan... Nehéz volt, ugye? Igen, mert olyan volt, hogy túl magasra építettük, és minél lejjebb kellett vinni, és az volt a baj, hogy eltört alattunk a csille, és meghaltunk. Hát azt picit megkérdezhetem, hogy hogyan törött el a csille, tehát hogy vagy lezuhantál, vagy... Hát úgy van, hogy egy pályát direkt kiszedtünk, és ilyen lezuhanós. Aha, Hát ez bocsánat. elég fájdalmas lehetett. Igen, és bocsánatot kérek ettől a hang miatt, csak valami túl közel volt a gépemhez. Igen, a PS-könyv, azt nyilván is viszem. Na, ennyi. Osztadik szépen a falat, nézted? És nagyjából ennyi lenne. Na, sziasztok! Igen, hát ennyi lett volna a videó. Köszi, hogy megnéztétek, és annyit szeretném kérni, hogy nyomjatok egy subitot majd a vicsi alá. Köszi, sziasztok!